kedves Udvarhelyi barátaink, hozzátok be a vőlegényt, jó? Legyetek szívesek, indulhat az a dal, amit kértünk. A fene abba a bilincs messe, jó? Gyere! Ugye emlékszel a templomban milyen volt az eskü? Nehéz volt, mert akkor is izzadtál, most fogsz aztán. Tehát akkor én mondom, és te mondod én, vagyis te mondod a saját neved, én, mit tudom én, hogy hívnak, illetve tudom, te mondjad. Érzel, jó hangosan mond, jó. Vagyis a vőlegény, az esküvőm napján fogadom. Az esküvő napján fogadom. Nem iszom, nem nőzöm. Nem iszom, nem nőzöm. Minden vasárnap én főzöm. Minden vasárnap én főzöm. Vadászat után hazatérve bátor leszek. Vadászat után hazatérve bátor leszek. Amit az asszony esetleg főzött, mindent megeszek. Amit az asszony esetleg főzött, mindent megeszek. Ha a barátok köz megy a tévében, egész este csendben nézem. Ha a barátok köz megy a tévében, egész este csendben nézem. Elhők, elhők, mert most letetted az esküt. Fizetésemet rendben hazadom. Fizetésemet rendben hazadom. Igen, mert filmeznek, és minden arcmimikát levesznek majd, de nem tudod, hogy sok, itt most az feleségednek vannak a rokonai, tedd a jó fiú. Na, szóval, naponta legalább egyszer megdicsérem az anyósomot telefonon is. Naponta legalább egyszer megdicsérem az anyósomot telefonon is. Ezentúl mindig magammal tartok egy Andis fényképet. Kezdjük az egészet előről, tehát ne figyelj, légy szíves, a templomban ezek nem mondtad a papnak, hogy mi van. Na, szóval, ígérem, hogy ezentúl mindig magamnál tartok egy Andis fényképet. Ígérem, hogy ezentúl mindig magamnál tartok egy Andis fényképet. Hamis, figyelj! És még nem jött semmit, érted? Már félre beszél, már értem. Magyarán mondva ezzel lesz baj, hogy a fényképet nem akarja hordani. Oké, nem baj, jó, jó. Többet más nőre nem nézek. Többet más nőre nem nézek. Minden este hazamegyek. Drága kis feleségemhez hű leszek. Drága kis feleségemhez hű leszek. A puskacsövét mindig tisztán tartom. És ha Andi úgy kívánja, két golyóval lövöm. És ha Andi úgy kívánja, két golyóval lövöm. Isten engem úgy segél. Isten engem. Amen.